Honnan tudhatod, hogy generációs minták hatnak rád? Nos, nagyon sok problémánknak lehet a forrása, a generációktól, az őseinktől átörökített trauma. Lehetnek párkapcsolati problémák, pénzproblémák, sorozatos veszteségek, megmagyarázhatatlan depresszió, szomorúság, akár halálvágy, és nagyon sok esetben akár a termékenységi problémák is arra engednek következtetni, hogy valamilyen őseitől átvett traumát hordozol. Lehetnek olyan fizikai betegségek is, amelyek szintén nem a tieid, és egy családállítás során lehetőséged van arra, hogy ezeket meggyógyítsd, ezeket rendbe hozd, és az egész családrendszered gyógyuljon. Családállításra jöhetsz egyéniben is, és csoportosan is, és meglátod, hogy óriási megkönnyebbülés, és sokkal nagyobb boldogság lesz számodra utána.